Sziasztok! Jó reggelt! Ma péntek reggel van. Sajnos múlt héten nem tudtam feltölteni egy vlogot, mert nagyon-nagyon elfoglalt voltam, és azért sajnos nem volt időm rá. Viszont ma péntek van, és egy hosszú hétvégére el fogunk menni a Nellivel. A Nelli a barátnőm, éppen készülődik. Hey. A Nellivel el fogunk menni Palm Springsbe. Palm Springs az egy város Los Angelesen kívül, nagyjából egy ilyen 2 órányira van innen. És aki egy kicsit tudjátok, hogy miről van szó, Palm Springs-t úgy kell elképzelni, mint egy ilyen oázist a sivatagban. Tehát Los Angelesen kívül ugye van egy ilyen nagy sivatagi rész, és a sivatag közepén ott van ez a város, Palm Springs, és én amikor először ide költöztem Kaliforniába, akkor én Palm Springsbe költöztem először, és onnan költöztem fel Los Angelesbe. Palm Springs az egy ilyen, hogy mondják ezt magyarul, egy ilyen üdülő paradicsom, tehát egy gyönyörű, gyönyörű város. Ilyen igaz, ilyen retro feelingje van az egésznek, egy ilyen nyaraló övezet, gyönyörű. Voltam, hogy ez egy tökéletes alkalom, hogy elmenjünk, úgyhogy én ma nem dolgozom. Milyen sokszor terveztük már, hogy elmenjünk, aztán sosem mentünk. Igen, viszont eljött a pillanat, és ma péntek van. Ott fogjuk tölteni péntek, szombat, vasárnapot, és rengeteg tervünk van, és viszünk titeket magunkkal mindenhova. Szerencsére benne lesz a videóban végig. A hajamat ne nézzétek, még botrány. Igen, ide leírom az Instagramját alulra, hogyha szeretnétek követni, és gyorsan akkor megmutatom, hogy majd megmutatjuk, hogy miben vagyunk. Mind a ketten egy ilyen hosszú ruhát választottunk már, mert ez ilyen nagyon lenge, és ilyen nagyon ilyen flowy és kényelmes. A Nelli egy ilyen, hogy mondják el? Szatén? Aha. Egy ilyen szatén anyagú. Ez most a kamera nem adja vissza, de nagyon szép ilyen neonos. Neon, nem? Milyen ez? Uh-huh. Ilyen sárgás színe van. Az enyém pedig egy ilyen sivatagi szín, mivel a sivatagba megyünk, és ez is ilyen nagyon-nagyon lenge. Ki van a hátam is teljesen nyitva. Nekem a fejem van ki. Teljesen. Igen, még nem vagyunk teljesen kész, tehát nem csináljuk a sminkünket, de a hajunk még vissza van. És ez mi? Úgyhogy most gyorsan befejezzük a készülődést, és elindulunk a szkúzbe. Megérkeztünk Palm Springsbe, és azért megtörtünk itt a Nellivel egy képet, úgyhogy most azt fogjuk csinálni, mert Nelli is kiszállt a kocsiból, úgyhogy még most csinálunk egy képet gyorsan. Milyen volt a kaja? Hát annyira durván tele vagyok, hogy mindjárt elgurulok, hogy én ma már nem eszek, mert meleg van. Tehát egyszer eszem, és ennyi, legalább lefogyok. Szóval most lejöttünk ide a medencéhez, és a terv az, hogy a Nelli magára vesz... Éretem magamat a napon! Hogy a Nelli magára szedi a nyári színét. Én pedig az árnyékban vagyok, mert nekem annyira nagyon érzékeny a bőröm, hogy én kimegyek a napra, akkor így azonnal leégek. Úgyhogy én ide raktam magamnak egy... Egy vele napozni. Egy élmény ezzel az asszonyjal napozni. Én nem napozok, én alszok. És itt van ez a nagy ernyő, amit így idehoztam. És én itt leszek ennek az árnyékában, és egy hatalmasat fogok most aludni, mert én olyan nagyon fáradt vagyok, olyan nagyot ettem, egy ilyen nagyon-nagyon finom ilyen fajita salátát ettem, ami nagyon-nagyon jó volt, és itt az ideje annak, hogy egy kicsit pihenjek, aludjak, feltöltödjek, mert holnap nagyon-nagyon sok izgalom lesz, és még ma is nagyon sok program van, úgyhogy hamarosan jövünk vissza. Képzeljétek el, hogy most itt vagyunk amúgy a medence parton, és olyan meleg van, hogy a Nellinek megolvad majdnem a sarka. Igen, a bőr rész rajta, vagy műbőr, vagy nem tudom miből van itt, műbőr. Itt elől, az így elkezdett ilyen, annyira forró volt, hogy éreztem, hogy ilyen puha lett, úgyhogy bedugtam a pozószékem alá, dugtam be. Tartottunk egy nagyot,
És most pedig visszajöttünk a hotelszobába, és elkészültünk a Nellyvel, ő még mindig készülődik. Én már szerencsére kész vagyok, felvettem egy nagyon lenge nyári ruhát, majd megmutatom nektek, hogy én a Nelly. Káros Csampon a legjobb barátom, de most majdnem megfulladtam tőle. El fogunk menni egy olyan részére a városnak, ami olyan, mint Los Angelesbe a Rodeo Drive. Szinte ugyanaz, csak egy nyilván a kisebbik verziója, ezt úgy hívják, hogy El Paseo. Utána pedig el fogunk menni vacsorázni. Nagyon-nagyon jó mexikói étterem van, én nagyon imádok, mert élő zene van, és a Nelly nem... Igen, ezt mondtam! És a Nelly nem szeret táncolni, úgyhogy ha kell, én egyedül táncolok, és a Nelly fogni fogja a kamerát, és mindent látni fogtok. És amúgy még egy érdekesség itt Palm Springsről az az, hogy itt éjszaka még hajnali 4-kor is nem megy a hőfok 30-35 fok alá, úgyhogy folyamatosan meleg van. Na, sziasztok! Most már reggel van, szombat reggel, és itt vagyunk kint az utcán, mert el fogunk indulni az Indian Canyonba, itt van a Nelly is, képen issza a forró teáját 100 fokban. Nelly nem bírja a légkondit, és azon kívül, hogy a hotelban ugye megy a légkondi, mert ugye nagyon meleg van kint, plusz minden boltba, hogyha bemész, akkor nagyon-nagyon ideig van kint. Úgyhogy az élekeseknek, a vastag hangszálóknak ez nagyon nem jó hely. Elmegyünk az Indian Canyonba. Az Indian Canyon, csak elmondom gyorsan, hogy miről van szó, ez egy ilyen indián rezervátum, ami az indiánoknak a kezében van, és teljesen ilyen minden természetes ott, tehát nem vágják a pálmafákat, nem csinálnak semmit, hanem hagyják, hogy a környezet tisztítsa magát, és hogy a környezet ott elintézze a dolgát, amit kell. Tehát minden teljesen naturálisan van hagyva, gyönyörű, egy ilyen kis oázis, van vízesés ott, nagyon jó ilyen kirándulóhely. Nagyon meleg van, szóval nyilván a meleg az egy kicsit hátrált ad minket. Teljesen véletlenül megy. Anélkül, hogy megbeszéltük volna, megmutatom, hogy a Nelly miben van. Tehát egy ilyen biciklis nadrág, neon cipő. Neon bikini felső, fekete toppal. És az enyém pedig ugyanaz, csak fordítva, tehát nekem a nadrágom, ami egy ilyen neonos biciklis felső, és a felsőm, vagy biciklis naci, és a felsőm meg egy ilyen top. Úgyhogy, és egy nagy napszemüveg, azért, mert hihetetlenül süt a nap. Ez a terv, és viszünk titeket magunkkal ma is, és délutára, ilyen csak el fog menni ebédelni, mert ki kell találnunk, hogy hova megyünk ebédelni. Azt még nem tudom, de majd kitaláljuk. Mua. Erre a sziklára mintázták, amikor az oroszlán királyba fölemeli a majom a Szimbát. Ez a legeslegeső állomás, ahol most megálltunk. És most itt fogunk sétálni és végigmenni ezen a részen. Nagyon-nagyon óvatosnak kell lenni, mert rengeteg csörgőkígyó van itt. De rengeteg csörgőkígyó van itt, még egyszerre oda kell figyelni, hogy mi megy át előtted a lábad előtt, úgyhogy izgalmas lesz, és most végig fogunk menni, itt nagyon szép ilyen vizes rész, hogy mindent meg fog mutatni. És ez a víz, amit itt láttok, ami folyik, ezekről a magas hegyekről, amiket mutattam, amikor jöttünk befele, onnan folyik le. Tehát onnan a hó elolvad,
és ide lefolyik, és ez az a víz. Mert van egy kis időnk délután. Mindent meg. És imádjuk a Forever 21-t, úgyhogy most itt fogunk köpni, és ez egy hatalmas Kincses Forever 21, igen. És utána pedig fogunk találkozni egy-két ismerősünkkel itt Palm. Most itt vagyunk a hotelszobában, és visszajöttünk, találkoztunk egy-két ismerősünkkel, vagyis ismerőseinkkel, és most még visszajöttünk ide a hotelszobába, és kicsit összeszedtük magunkat, mert annyira meleg van, de tényleg annyira meleg. Képzeld el, kész vagyok. Nelly kész van, arra várt, hogy Nelly kész legyen, mert most ide leugrunk gyorsan a boltba, mert akarunk venni valamit, nem tudom, akarunk venni? Ékszereket. Ékszereket akarunk venni, úgyhogy ide leugrunk gyorsan a boltba. Aztán utána pedig elmegyünk fotózkodni. Aztán pedig a... Nem, ezt rászunk itt a medence mellett? Igen, mi a terv? Igen. Ez a jó a Nellybe az, hogy nem barnult ma le. Ja, dehogyis. Még egy ilyen bodyba vagyok, nem tudom, hol lehet jól látni, ilyen bodyba vagyok, és egy ilyen nadrágban, ez a nadrág az Zarából van, a body az pedig Victoria's Secretből. A lényeg az, hogy minden kevesebb ruha legyen rajta, mert annyira meleg van. A Nellynek az megy, semmi gond. A Nelly mindenhol visz magával a mangóját, egy doboz mangót, az a mindenet. Mert a mangó nélkül nincs élet, a mangó kedvencem. Ezt most vásároltam indiánoktól. Go. A kedvenc cipőmben. Hello! Mennyi az idő most már? Este 8 óra van, és el fogunk menni vacsorázni éppen. És ez egy ilyen elegánsabb hely, hogy... Nem. Úgyhogy felhúztam a pizsoma nadrágomat. Nagyon csinosan Elli. Egy ilyen egyrészes... Igen. És az egyen papucsunkban. Igen. Képzeljétek el, hogy most már vasárnap van, és eljöttünk Palm Springsbe, és most itt vagyunk Marina de Reyes, aztán itt megálltunk egy kicsit sétált. Ez egy kikötő. Ez egy nagyon-nagyon szép kikötő. És kézzétek el, láttam fókákat, nagyon cukik, meg mókust, ami nagyon nagy. És láttunk fókákat, meg mókust, meg fotósokat, akik leállítottak minket, hogy le akarnak minket fotózni, mert már mi találkozójuk van. Az első nagy fotós találkozójuk. Úgyhogy fotóztattak velünk egy párat. Úgyhogy nagyon izgalmas volt az is, és most pedig fogunk sétálni egyet, és nem tudom, milyen tervék, ez akkor ennyit már. Ezt iszok még egy ilyen zöldséglöttyöt, és a terv. Nelly diétámmal annyit emet hétvégén. Muszáj.